13 óra 15 perc van, szinte perce pontosan 24 órával ezelőtt dobtam be életembe először ebbe a tóba, azonban a horgászatra szánt időnk véget ért, Ádámmal összepakolunk. Voltak elképzeléseim, volt konkrét stratégiám, hogy miként horgászom meg ezt a vizet, azonban a végeredmény minden várakozás felülmúlt. Gábor, megérkeztünk a horgászhelyre, itt fogunk horgászni. Itt? De hát Ádám, itt az útra ki van öntve a víz. Biztos, hogy a megfelelő helyet választottad? Hát Gábor, ezen a helyen szoktam horgászni, ez bevált, ez működik. Úgy látom, még a sportcipő is karcsú lesz ehhez, hogy meg tudjuk ezt horgászni. Jól ismerem ezt a helyet, bár ez a magas vízállás számomra is meglepő, de ezt is meg fogjuk oldani. Így legyen. Ádám, azt mondtad, hogy élnek ebben a tóban azért nagyobb halak is. Persze, élnek ebben sokkal nagyobb halak is, bár szerintem kezdésnek nem olyan rossz ez. Biztos vagyok benne, hogy ennél még sokkal nagyobb halakat is fogunk ma. Ádám, ez valami hasonló, ez mind a tiéd volt. Csak ennek különlegesebb a mintázata. Hát Ádám, akkor nekem is megjött az első Békés Csabai halam végre. Gratulálok hozzá, valahol el kell kezdeni, de ahogy az előbb is említettem, biztos vagyok benne, hogy ennél még sokkal nagyobbakat is fogunk.
Ádám, ez már jobbnak ígérkezik. A kapás pillanatában egyébként lehet tudni, hogy ez jobb hal lesz, vagy olyan kis nyesztet, mint amit elsőként fogtunk. Ez jobb halnak tűnik egyértelműen. Hogy füstölt már egy eltőfék. De hát azért jöttünk, nem az apróságokért. Te most kifáraszt kit? Kemény. Csak monotonan úszik. Egy fejrázását nem éreztem még. A súlyát sem tudom megtippelni, de az biztos, hogy nem 5 kilós méret. Attól lényeges nagyobbnak érzem. Van még benne erő. Ez Red Bull ivott. Az is benne van! Hú, mekkora! Azt a mindenségét. Gyönyörű tükörponty. Ezekért a halak észleltek ide jár. Gratulálok, Gábor. Köszönöm a segítséget. Hát ez 2 emberes lesz. Azt. Azért látszik, hogy ez egy sokat látott öreg harcos. Annyira gyorsan jött a kapás egyébként, hogy még nem volt ideje most se kioldódni a kajának. Szerintem nem telt el 5-8 perc bedobástól számítva. És nézd, csak itt van az a csali, amit az előbb a kispont szájából kifordítottam. Ugyanazzal visszadobtam, és egy ilyen óriás monstrumot adott. Hihetetlen. Gyönyörű hal. Hát azt gondolom, Ádám, ha több hal nem jön, már elégedettek lehetünk. Nézd, Gábor, milyen gyönyörű. Azt a mekkora bognátüskéje van. Hibátlan, gyönyörű tükörponty. Ez a méret azért itt sem mindennapos, úgyhogy igazán büszke lehetsz magadra. Ádám, ekkora halhoz azért már szerencsé is kell. De csak a jó horgásznak van szerencséje, Gábor. Lecseréltem a végszeréket újfent az eredetőkosárra, és rá fogok dobni ismét egy olyan 5-8 kosárral. Ezt abszolút elegendőnek vélem, pont ugyanennyi volt az alapozeretés is, ugyanis szerintem a legtöbben elkövetik azt a hibát, amikor egy ismeretlen vízterületre mennek, hogy kiválasztanak egy távolságot, amit kényelmesen meg tudnak dobni, és azt egyszerűen túletetik. Mi nem vagyunk még itt másfél órája sem, és már fogtunk 3 darab halat, köszönhetően annak, hogy viszonylag pontosan, koncentráltan tudtam beetetni, még ebben a viszonylag erőteljes oldalszélben is, és annak a környékét meghorgászva már is 3 halat tudtunk fogni. Biztosra veszem, hogy ez a mérsékelt, de folyamatos etetéssel sokkal jobb eredményt lehet elérni, mint amikor nagy mennyiséget kap egyszerre a hal. Meglátogatott minket Mengyán Béla, a Matróz Sporthorgász Egyesület elnöke. Béla, mit kell tudni az általatok kezelt csapatóról? Hát a csabató itt a környék egyik legnagyobb tava. 2003 óta van az Egyesület kezelésébe. Előtte a téglagyárnak termeltek ki a tóból agyagot, mivel a téglagyár itt van a tó szomszédságában. Itt a termelés a 60-as évektől 78-ig volt. Az Egyesületünk, mint említettem, 2003-tól vette át a tavat, előtte több tulajdonosa volt, illetve ki volt adva a bérbe egy vállalkozónak, és a vállalkozótól vettük tulajdonképpen át. Folyamatosan telepítjük a tavat, a tónak a méreteiről annyit, hogy 27 hektáros, ebből 2,5 hektár az kiméréleti területté van nyilvánítva, a tónak a délnyugati sarkába, ott a vízmélység is elég alacsony, ott olyan 1-2-1,5 méteres vízmélységek vannak.
Amúgy a tónak az átlag vízmélysége az 6-7 méter, de mértünk már 9-10 méteres mélységeket is. Azért ez nem hétköznapi vízmélység, tehát ugye az átlag sekély alföldi tavakhoz szokott emberek számára azért ez komoly kihívást jelent. Igen, tehát pontosan a vízmélységéből adódóan, mint jelen pillanatban is, ugye borultabb időben, illetve az esti éjszakai órákban eredményesebb a horgászat, de napközben is lehet kapitálisabb halakat fogni. Ugye látom, hogy a víz kristálytiszta, nyilván ez is nehezíti a horgászatot, igen, hiszen a hal elemelkedhet a középső vagy a felső vízrétegekbe, ugye ezért is válik alapvetően nehézzé, igen, vagy nehezen meghorgászhatóvá ez a tó. Igen. Van néhány fontos szabály, amit szigorúan ellenőrzünk és be kell tartani a tó területén horgászóknak. Ez a pontjukra vonatkozólag 6 kg feletti halat nem lehet elvinni, azt mérlegelés után azonnal vissza kell helyezni a vízbe. Ezzel az intézkedéssel a tó törzsállományát szeretnénk védeni. A legnagyobb halunk is bizonyítja ezt, amely ugye 26 kg 80 dekás volt, de emellett szép számmal lehet fogni 15-16-17 kilós pontyokat is. Íme egy újabb szépség a Csaba-tóból. Ádám, segíts már egyszer, mert a másik botomon meg belazult a zsinór. Másik botomon is kapás van. Megvan? Igen. Oké, fárazd már azt létszeres, jó? Rendben, felpöröttek az események egy kicsit. Ja. Na ez meg már itt van száklató pozícióba. Nem baj, magamra hagytál, megoldom. A dupla kapás eredménye. Igen. Látod, a saját botomban nem sikerül, a tiéddel azért tudok én is halat fogni. Ami késik, nem múlik. Bízunk benne. Gyönyörű szép halak élnek ebben a tóban. Igen, gyönyörűek. Élmény rájuk a horgászat. Milyen szépen elúsztak. Gyönyörűek. Délután 1 órakor kezdtünk a horgászathoz, lassan 6 óra lesz, ez alatt az 5 óra hossz alatt 7 darab pontyot sikerült fogni. Ugye nyilván a horgászat mellett egy jó néhányszor rá is etettünk, így az az egy-egy doboz peletpak és a kiegészítő pelet mennyiség, amit a horgászatra szántunk, hát az finoman szóval is elfogyott. Hát igen, az meglehetősen kevés. A vödőnek az alján van még néhány maréknyi. Mivel éjszaka is szeretnénk horgászni, ezért nem kérdés, hogy most újfent keverünk egy aragot.
Ádám, ennek a keveréknek az ötlete tőled származik. Kérlek, mutasd meg, milyen összetevőkből áll ez össze. Jó, rendben, Gábor. A keveréknek az alapja egy doboz Pelletpak Turbo tüzesponty, egy doboz Fluo Micro Method Feed Pellet brutális máj, és a végén ehhez teszünk hozzá egy-két marék Big Feed C6 tintahal pellet. De ne feledkezzünk meg az utolsó adalékról, ami nem más, mint a spéci additív fűszeres vörös májkivonat. És ezeket fogjuk most összekeverni. Ez egy brutálisra intenzív nyári keverék, nagyon-nagyon erős, májas minden egyes összetevője. Ugye ez egy olyan komplett pelletkeverék, amely több különböző oldódásidejű és méretű pelletet tartalmaz. A dobozkában további 3 összetevőt lehet találni, egy újabb pelletkeveréket, amellyel még tovább lehet növelni a beltartalmi értékét ennek az egyébként is tartalmas pelletnek, egy pelletragasztó port, amely segít a pelletszemeket összefogni. Ezt elkeverem, és egy nagyon intenzív tömény aromát. Ezt szépen ráöntöm. Ádám, jöhet a következő, a brutális Micro Method Feed pellet. Ebből is egy dobozzal adunk hozzá. Ádám, a fűszeres vörös májból mennyit szoktál ráönteni? Körülbelül durván a felét. Akkor tegyük is rá. Ne sajnáld. Jó? Bizonyára feltűnt, hogy eddig egyetlen egy csepp víz sem került erre a pelletkeverékre, nem véletlenül. Megvárjuk, hogy elsőként ezt az intenzív, finom aromát és spéciadditív folyadékot a pelletszemek külső felülete magába szívja, de ez még önmagában ahhoz, hogy tapadjon, kevés, mindenképpen rá kell önteni vizet, hogy a pelletszemek végül is felpuhuljanak, és ezeket a finom aromákat még jobban magukba tudják szívni, és nem utolsó sorban olyannyira felpuhuljanak, hogy kosárba tölthetők legyenek. Nem kell megijedni, hogyha egy kicsit is túl nedvesítjük, a pelletszemek ezt idővel szépen magukba szívják. Főleg úgy, hogy még ráteszünk egy-két marék C6 pelletet. Ádám, légy szíves, szóld rá. Ledöngölöm, és 10-15 perc múlva tökéletes állagú lesz. Bizonyára feltűnt, hogy egyetlen 1 g hagyományos értelembe vett etetőanyagot sem kevertünk be. A célunk egyértelműen a nagyhalas horgászat, szeretnénk a környéken élő halaknak a nagyját kiválogatni. Kifejezetten élvezem ezt a horgászatot. A vártnál lényegesen több kapásunk van. Nagyon-nagyon tetszik az, hogy ilyen változatos a halfauna, és tulajdonképpen minden méretből jött már az első nap délutánján.
nyári éjszakáknak olyan fantasztikus, semmihez sem hasonlítható hangulata van, amelyet csak azok értenek meg, akik már ezt kipróbálták, akik már átélték ennek a hangulatát. Főleg, hogyha ez még párosul olyan nem hétköznapi fogásokkal, mint amelyet már sikerült nekem itt megélnem, azt gondolom, hogy mindenkinek ki kell egyszer legalább próbálnia. Viszont amellett, hogy ez egy fantasztikus élmény, éjszaka horgászni valami fárasztó is egyben. Főleg a fidelbotok spiccét nagyon körülményes az éjszaka folyamán figyelemmel kísérni és a kapást észrevenni, ezért úgy gondolom, hogy nem kérdés, hogy ha éjszaka is horgászunk, akkor nyugodtan használhatunk olyan kapásjelzőt, amely ebben a segítségünkre van. Ezért fejlesztettük ki a Team Fader elektromos kapásjelzőt, amely kifejezetten a fédelbotos horgászoknak az igényeihez lett hangolva, jól látható az aszimmetrikus formája, illetve van egy olyan különleges szolgáltatása, amely nem más, mint a Federspitz világító LED, amely a kapásjelző hátsó részén látható. Ez sötétben némi támpontot ad annak érdekében, hogy a spitz is nyomon követhető legyen. Ádám, mit tippelsz? Hát bízok benne, hogy nagyobb, elég sokat vártunk rá. Mióta bestézőre, lassan éjfél lesz, és egyet egy kapásuk. Így van. Pedig nagyon bíztam abban, hogy az éjszaka majd megköszöntek az igazán nagyok. Íme az éjszaka első harcos halacskája. Nem túl nagy, bízunk benne, hogy az éjszaka azért még ad ettől lényegesen nagyobbat is. Azokat a csalikat kívánjuk most bemutatni, amelyek ezen a tavon kifejezetten jól működnek. Az asztalkára pillantva látható, hogy kizárólag mesterséges alapú csalik tárháza lelhető itt fel, de nem véletlenül, mert amikor összeállítottam ezt a csalipalettát, Ádám tanácsait vettem figyelembe. Ádám, miért működnek itt ilyen jól ezek a gumikukoricák, gumicsalik? A tónak nagyon szép a fehérhalállománya, illetve emellett megtalálható így zavaró tényezőként a rák is. Ezek idő előtt lecsipegették, leszedegetnék a hagyományos csalikat, ezért van szükség ilyen strapabíró csalikra, amik megvárják a későn érkező termetes halakat is. Nagyon széles szortimenttel rendelkezünk ebben a gumicsali szekcióban is. Ugye most az asztalkán 4 különböző fajta látható. Itt van a Spéci Tiger, azaz az ízesített tigrismogyor utánzat. Mellette a Spéci Cormega, amely ugye a hagyományos gumikukoricáknak a 2,5-szeres felhajtóerővel bíró mega változata. Spéci Pellet, amely egy beakasztó füllel ellátott nagy felhajtóerővel bíró pellet utánzat. És végül, de utolsó sorban a 2019 évi újdonság, ez pedig nem más, mint a Blendex Corn. Ez egy klasszikus méretű, de több szín és íz kombinációban kapható gumikukorica. De talán már ez is túlságosan nagy választék ahhoz, hogy kiválaszthassuk azt az 1 vagy 2 ízt, amely itt nyugodtan mondhatjuk egész évben működik. Ádám, melyik ez? Ez egyértelműen a Spéci Cormega egzotikus ananász. Ez gyakorlatilag január 1-től december 31-ig kiválóan működik a tavon. Hát én is megtapasztaltam, hogy valóban ez egy rendkívül strapabíró és tartós csali. Egyetlen egy szemmel több mint 10 darab pontyot fogtam. Úgy gondolom, hogy a szelekció tökéletesen működött, mert tényleg egyetlen egy keszeget és kárászt sem fogtunk. Viszont ahogy közelített az este, illetve hát már belepróbáltunk az éjszakába is, azért szerettünk volna nagyobb méretű pontyokat is fogni, és ekkor jött képbe ugye egy újabb csali kombináció, amit szintén te ajánlottál. Ekkor a Mega Spéci Corn kukorica mellé egy Red Halibut fekete tinta ízesítésű csali került. A két csali együtt már tényleg egy termetes falatot ad ki, de azért a 100%-os szelekció így sem valósult meg, mert azért fogtunk így is kisebb-nagyobb pontyokat vele, de ami a lényeg, az éjszaka legnagyobb pontját ennek köszönhettem.
Úgy érzem, megjött az, akire vártunk. Ez egy kőkemény harcos, bár itt mindenhol nagyon keményen küzd. Nehezen tudom megítélni a súlyát. Egy biztos, nagyobb, mint az átlagos méret. Aztán, hogy mekkora lesz, az majd kiderül. Na, állj már meg! Erre van a part. Na végre. Pedig már itt volt a jobb oldalon a náros előtt. Megérezte a part közelségét. Újfennek kiramodott. Ott a sziluettje. Minden belekapaszkodik, hallod? Most a náros alatt van éppen. Kristálytiszta vízben, hogy látszik a hal. Szép tőponty. Nem nagyon akar barátkozni velünk. Nem adja olcsón a bőrét, az biztos. Várjál még. Ez az. Aztán is elég jó súlyban is van. Ugye? Hát azért a kitartás újfent meghozta jutalmát. Több kis pont után végre beköszönt egy igazi harcos, gyönyörű tőponty is. Nagyon örülök neki. Hát igen, nagyon sok küzdelem árán, de végre sikerült megfogni a második igazán gyönyörű halat. Gratulálok hozzá, Gábor. Köszönöm szépen, Ádám. De hadd mutassak egy érdekes dolgot. Nézd csak, itt van a botom. Látod, hány méter van ráírva? Igen, kerek 100. Így van. 10 méterre van túldobva azon a helyen, ahol eddig a legtöbb halat fogtam. Lehet, hogy ez lesz az egyik kulcs annak érdekében, hogy nagyobb testű halakat is tudjunk fogni. Minden horgászat előtt megpróbálok valami fajta stratégiát felállítani annak érdekében, hogy a rendelkezésre álló időt a lehető leghatékonyabban töltsem el a vízparton, és a lehető legtöbb halat fogja. Főleg most, mivel egy teljesen ismeretlen vízterületre érkeztem, ezért a begyűjtött információk alapján és a hasonló jellegű vizeken folytatott horgászataimnak a tapasztalatait összegezve azt gondoltam helyesnek, hogyha ezen a területen, mint ahogy már korábban említettem, egy mérsékelt alapozó-etetéssel indítom a napot. Azért gondoltam, hogy szükséges némi alapozó-etetés, mert ugye 24 órát töltünk itt közösen Ádámmal a vízparton. Így esetlegesen a később érkező halaknak is lesz olyan finom falat, amely ott tartja őket és koncentrálja a horgászhelyem körül. Viszont ugye itt a túrpart kb. 200 méterre található. A középpontja, ugye ennek nem néz kiszámolni, kb. 100 méter. Ezen a középponton túlhorgászni nem célszerű, mert ha megjelennek a szemben lévő, stégen lévő horgászok, akkor a végszelékeink találkoznak. Ezért azt találtam ki, hogy a horgászatnak a epicentrumát 90 méteren alakítom ki. A további két botomat 80 méterre és 100 méterre húztam ki, ott helyeztem el a zsinór jelölést. Az eddigi tapasztalatok alapján egyértelműen látszik az, hogy a legtöbb hal a 90 méteres távolságban volt, tehát ahova a legtöbb csalogatóanyag jutott be, viszont amikor el akartam kerülni a zavaró kispontyokat, akkor a 100 méteres, tehát a 10 méterrel távolabbi ponton tudtam még szép halakat fogni. Érdekes módon visszább 80 méteren szinte kapás nélkül megúsztam. Éppen csak pirkad, és már horgon az új nap első hala. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Igazán szép halal indult a reggel. Kis mérges harcos.
Gábor kora hajnali hala után végre nekem is itt van egy termetesebb jelentkező. Hogy érzed, Ádám? Jó halnak tűnik. Erősebb játékos? Szépen dolgozik a bot. Biztos, hogy nem az apróságok közül való. Szuper. Elég lesz neked a merítőfej, Ádám? Hát nagyon remélem, hogy nem. Akkor majd lecserélünk. Ebben a tiszta, mély vízben hihetetlen, hogy milyen erős a hal, nem? Igen, ez a hal is bivaj erős. Itt van már, gyönyörű szép tőpont. Gyönyörű. De szép, hogy megcsillant a napfényében. Az is benne van. Hát éppen elég lett a merítő. Elég lett azért. De jó súlyban van, szép hal, gyönyörű. Gyönyörű. Gratulálok, Ádám. Köszönöm, Gábor. Megmondom őszintén, egy kicsit frusztrál, hogy Gábor ennyivel több halat fog, mint én, pedig ugyanazt a csalit, etetőanyagot használjuk, egyedül a végszerelék fajtája, ami különböző, ám ez mégis akkora különbséget okoz, hogy ilyen sokkal le vagyok maradva. Hát látod, gyakorta a részletekben rejlik a titok. Ki gondolná azt, hogy a kosár fajtája is ennyit számít, ez egy baromi jó kosár, de mégis lényegesen kevesebbet ad, kevesebb halat fogtál vele eddig, mint én. Bár sok mindenre nem tudjuk a választ, nem is biztos, hogy meg kell tudnunk mindent fejteni, csak meg kell tapasztalni. Egy nagyon fontos témakörről nem esett még szó, az alkalmazott felszerelésről, illetve végszerelékekről. Itt van előttem Gábor, illetve a saját féderbotom is, mind a kettő Mastercard Pro 420 LC bot. Miért volt ezekre szükség? Azért, mert nagy távolságba kellett horgászni. Ráadásul nagyméretű etetőkosarokat kellett bejuttatni, és szükség volt ezeknek a botoknak az erejére. Mindkét orsó teljesen egyforma, Longcast 5500 LCS, csak a főzsinór színében van különbség. Na és akkor itt a lényeg a kezemben, a két eltérő végszerelék. Ezek alapvetően meghatározták a túra sikerességét. Én a Haldorado Metal Flat Fader kosarat használtam 30 g-os változatban, míg Gábor a By the Team Fader Longcast Method Fader kosár 65 g-os változatát. Én ragaszkodtam ehhez a kosártípushoz, mert az eddigi horgászataim során ez kiemelkedően működött. Ám ezen a pecán be kell, hogy lássam, hogy szükség volt egy nagyobb méretű és nagyobb befogadó képességű kosárra. Gábornak gyakorlatilag nem volt halvesztése, még nekem jó néhány darab halam elment, volt, amelyik egészen itt a part közelbe a lábam alatt távozott. Egyértelműen be kell, hogy lássam, hogy egy ilyen mélyvízű pecán sokkal hatékonyabb a nagyméretű metódkosár. További előnyei, hogy nagy mennyiségű kaját tud bevinni, illetve a kivágott bordának köszönhetően a nagyméretű csalik is könnyedén felkínálhatók vele. Ádám, hogy értékeled a közös horgászatunkat? Gábor, én úgy gondolom, hogy egy rendkívül jó horgászatban volt itt részünk. Rengeteg gyönyörű halat fogtunk, kiváltképpen te. Én pedig nagyon örülök, hogy ennyi új és hasznos tapasztalatra tettem szert, amit a későbbiek során biztosra veszem, hogy tudok hasznosítani a horgászataim során. Igazán szerencsés lehetsz, hogy egy ilyen fantasztikus horgászegyesületnek a tagja vagy, gyönyörű környezetben, nem hétköznapi halakra horgászhatsz nap mint nap. Ha esetleg egyébként nem lett volna egyértelmű a kedves nézők számára, ez ugye nem egy intenzíven telepített magántó, hanem egy horgász egyesületi kezelésben lévő tó, amely bárki számára nyitott, bárki jöhet ide horgászni, napi eggyel horgászhat. Bízom benne, hogy az itt bemutatott praktikák nem csak az ideérkezőknek, hanem a hasonló körülmények közepette horgászoknak is nagy segítséget nyújtanak, és még több halat tudnak fogni. Ádám, nagyon szépen köszönöm a meghívásodat, köszönöm a közös horgászatot. Én is köszönöm, Gábor.